Sziasztok, mivel már nagyon közel vannak az ünnepek, arra gondoltam, olyan menüsort mutatok meg nektek, ami olcsóbb kategóriába tartozik. Tehát nem egy fényűző, pompás lakoma étrendjét mutatom meg nektek, hanem az általam tudatosan összeállított és összeválogatott olcsóbb alapanyagból egy egész menüsort. Az első fogás az egy leves, méghozzá a hagymaleves. A hagymalevest nem sokra tartják egyébként, hogy nem egy ünnepi leves, hétköznapokra nagyon jó, de egyébként nem annyira látványos. Na, megmutatom nektek a látványos, ízletes és különleges formáját is. A hagymalevest a töltött káposzta fogja követni. Viszont ebben is van egy kis csavar. Magát a darált húst és a káposztát egy kis malac fejjel egészítem majd ki, amiből még egy fogás ki fog jönni. Természetesen a desszert sem maradhat el a menüsorból, ami nem pizza lesz, hanem egy különlegessé varázsolt piskóta tekercs. Na lássuk akkor, hogyan készül a menü első fogása, azaz a leves, a hagymaleves. Mitől lesz különleges? Attól lesz különleges, hogy például laktózmentes lesz, már ami a hozzávaló tejet illeti, hiszen nem tehéntejet használok, hanem mandulatejet. Hagymának két fajta hagymát használok, illetve hármat, egy zsenge újhagymát, egy kis vörös hagymát, illetve fokhagymát. A zsíradék, honnan most, hogyha azt akarjuk elérni, hogy kalóriában is szegény legyen, akkor használjuk inkább kókuszsírt, ne sertészsírt vagy kacsazsírt, bár azzal még ízesebb lesz a leves. De én most azoknak is meg szeretném mutatni ezt a levest, akik esetleg nem fogyasztanak csak kókuszsírt vagy olajat. Tehát ne olajjal készítsük el, ne vajjal, hanem kókuszsírral. Még egy fontos hozzávaló, ez ugye a ropogós belevaló lesz, ami nem kenyérkocka, hanem kalácskocka lesz. Igen, kalács. Ha aki ezt is esetleg elhagyja, vagy kicseréli laktóz, illetve gluténmentesre, akkor még ilyen szempontoknak is meg fog felelni ez az ünnepi leves. Szóval ezekből az alapanyagokból kell összeállítani a levesünket, majd a fűszerekre később térek ki. Először is gyújtsunk alá, vagy izzítsunk be egy nagyobb fazekat. Tehát, ahogy mondtam, először a zsíradék, ami kókuszsír. Így. Ha ez megvan, jöhet a hagyma. Hogyan vágjuk fel a hagymát? Ide tettem, hogy ne apróra, hanem félfőre. Ha a hagymát megvágtuk, mehet bele a felforrósított kókuszsírba. Ez az. Jól elkeverjük, és mehet rá egyből a só. Jól elkeverjük, így, és lefedjük. Paf! Lefedve is kell párolni a hagymát, ugyanis nagy szerepe van ennek a folyamatnak ahhoz, hogy a levesünk krémes legyen. Persze krémes nem csak ettől, hanem a botmixertől is lesz majd, hiszen sűrítő anyagot, se lisztet, se keményítőt nem fog használni. Ez önmagát fogja besűríteni úgy, hogy a hagyma felét egy picit megturbixolom majd, a másik felét pedig így hagyom benne. Jó, hát már én is megkönnyeztem ezt a pillanatot, ugyanis tényleg amikor a hagyma elkezd párolódni, ez egy ilyen érzékeny pillanat, és megható. Jó, amíg párolódik, addig jöjjön a fokhagyma. Ugyanis az sem mindegy, hogy teszitek bele a hagymákat. Tehát először jön a vörös hagyma, aztán jön a fokhagyma, és legutoljára jön az újhagyma, aminek ugye csak a felső, vagy az alsó szárát fogjuk használni, a zöldet a díszítéshez hagyjuk. Ez a két nagyfej vörös hagymához 3 nagy gerezd fokhagymát fogok hozzá passzírozni, illetve először szétnyomom, aztán késsel jól összeaprítom, mert hát ugye azért nem teszek bele többet, mert nem fokhagyma levest szeretnék készíteni. Viszont a fokhagyma elengedhetetlen ahhoz, hogy jó ízű legyen a levesünk. Jó, tehát ez is mehet hozzá, és nézzétek csak meg. Hozzáadtam a sót, kezd elpárologni ugye a hagymából a nedvesség, és kezd lepirulni. Na, ilyenkor adjuk hozzá a fokhagymát,
És ilyenkor kell rászórnunk a cukrot, amit mi magunk fogunk bebarnítani. Pontosan azért, mert a barna egy kicsit drágább. Na, a lényeg, hogy rászórunk egy pupozott evőkanálnyi kristálycukrot, így, és jól elkeverjük, és hagyjuk, hogy az egész cukor egy kicsit karamellizálódjon. Na és akkor itt jön megint ugye a trükk, hogy amikor a fokhagyma a vöröshagymával, a kókuszsírral, a cukorral összekaramellizálódik, na annak lesz egy különleges íze. Na és ez okozza azt, hogy ez a hagymaleves nem lesz hétköznapi. Amíg a hagyma pirul, addig jöjjön a zsengehagyma. Tehát itt ugye elvágjuk, ez a része megy majd a díszítéshez, tálaláshoz, illetve a vajas kenyérre, vagy a zsíros kenyérre, mert hogy azért mind nem fog kelleni, viszont a hagymának ezen része annál inkább. Úgyhogy ezt is apróra vágom, és ha ez megtörtént, akkor már hozzá is keverem az időközben elkaramellizálódott hagymás alaphoz. Nézzétek csak meg! Oda nézzetek, hát hogyha a gőztől beláttok, de a lényeg, hogy ott már elkezdett karamellizálódni a cukor. Itt viszont nagyon kell figyelni arra, hogy ne égjen le, ne kapja le, csak így megbarnulva, szép aranysárgára hagyva legyen az edénybe, mert különben kesernyés lesz. Tehát erre nagyon kell figyelnetek, jó, hogy ünnepi legyen a hagymaleves, azaz a onion soup. Na, és most már mehet is bele, mivel ünnepélyesen barna, tehát most jön a zsengehagyma. Így. Jó, ha benne van a zsengehagyma, ezt követően fel fogom önteni ugye a tejjel, ami jelen esetben nem tehéntej, hanem mandulatej. És itt bejön megint egy íz, a mandula. A mandulatej is, bár hozzáadott cukrot nem tartalmaz, picit édeskés íze van, és nagyon jól illeszkedik így az elkaramellizált hagymákhoz. Most hozzájön, és ilyenkor a hozzáadott zsengehagyma már nem pirulni fog, hanem főni. A tej mennyisége pontosan 1 liter, ha a hagyma mennyiségét nézzük, akkor a vörös hagymából számoltunk 30 dekával, megpucoltan, 3 gerez nagy gerez fokhagymával, egy jó evőkanál sóval, illetve most jön hozzá még az evőkanál cukor után egy kis kakukkfű, ami körülbelül egy ilyen teáskanálnyi mennyiség lesz. Így. Ha hozzá van, azzal fogjuk, és lefedjük. Picit forraljuk, és főzzük. Körülbelül egy jó 10 percig főzzük, addig meg a kalácsot vágjuk föl apróbb kockára, és miután fölvágtuk, megpirítjuk aranybarnára szintén. Ehhez a legegyszerűbb módszer, hogyha szintén sütőt használunk, bár ugye nekem a csoda sütőm van, úgyhogy én a crisp funkciót fogom használni, és azzal pillanatok alatt a tálca segítségével meg lehet pirítani, úgyhogy nem égetem el. Amíg pirul a kalács, addig nézzünk rá egy kicsit a levesre. Nézzétek meg, nagyon krémesre besűrűsödött, de igazából így olyan, mint egy hagymafőzelék, úgyhogy most készítünk belőle levest. Az 1 liter mandulatejhez hozzáadunk még 3 deciliter vizet. Azért tesszük ezt, hogy össze tudjuk turmixolni egy kicsit. Na most ezt nem teljes egészségében kell összeturmixolnunk, hanem közben elkészült. Jó, megyek már mindjárt, nézd új. Hanem gondolatban ketté választjuk a levest, és az egyik oldalát elkezdjük turmixolni. Így. Ezzel már meg is vagyunk. Tehát viszonylag nagyon rövid időt kell erre szánnunk. Ennek a célja az, hogy besűrítsük a levest. Mert ugye hát nem használtunk sem keményítőt, sem lisztet. És nézzétek meg, ha elkeveritek, akkor már is ott van a klasszikus leves. Jó, egy utolsó kis kóstolás. Ennyi. Isteni. Jó, még egy pici só. És egy pici cukor. Jó, csak ennyi só így.
és egy nagyon pici, ennyi cukor így. Ez is már csodákra képes. Ugyanis néha csak milliméterek hiányoznak a világbajnokság megnyeréséhez. Na, szóval, kész is van. Ahhoz, hogy üde és zsenge legyen a színe is, mondom, megyek már, jó, megyek, mert tényleg fel van háborodva, vagy nem veszem ki belőle az alapanyagot. Hát íme itt van a crisp funkció, az ugye így néz ki, hogy 2 percet ment ugye a programon, és adtam hozzá még 2 percet, amikor fél időn egy kicsit felráztam, hogy ne tapadjanak össze, és nézzétek, milyen szép aranysárgára pirította meg magától a gép. Ugye ezek az okos gépek már be vannak programozva olyan programokkal, hogy igazából saját maguk főznek, érzékelik a pirítást, nem tudjuk elégetni, jó, el tudjuk égetni, de kicsi rá az esély, hogyha tudjuk őket használni. Jó. Ez gyönyörű és nagyon jó, nagyon kellemes illata van a kalácsnak, ahogy így megpirultan kivesszük a sütőből. Még ott tartottunk ugye, hogy a zsengeséget hogyan élénkítjük föl. Hogyha ránézzünk, ugye az a hagyma, amit beletettem, a zöld része, az ugye elvesztette az élénkzöld színét, viszont erre van a hagyma szára, felső része, amit most nagyon apróra vágom össze, ahhoz, hogy így a tetején még rászórjak. Erre azért van szükség, mert ez a hagyma rész nagyon zsenge, nem erőteljes az íze, és azt az intenzivitást, amivel most rendelkezik, azt ez a körülbelül most már csak 80 fokos hagymaleves le tudja tompítani, de így ezáltal egy ilyen üdeséget, egy zöldeséget adtunk a levesnek. Na, jöhet a tálalás! Ne lepődjetek meg, de a levesnek édeskés íze lesz. És ez az édeskés íz az, amit érdemes egyébként előre fogyasztanunk étkezés előtt, mert az édes íz, kevesen tudják, még jobban meghozza az étvágyat. Na persze nem olyan édes, mint egy csoki, hanem nagyon kellemesen összekeveredve a zöldségekkel, a mandulatejjel, a hagymákkal, egy prima és egy kiváló előétel, illetve első fogás, kezdőfogás tud lenni. Meg a másik előnye az az, hogy el tudjátok előre készíteni, akár le is tudjátok hűteni, föl tudjátok melegíteni, a kenyér, illetve a kalács is eláll hozzá, ezt ugyanúgy félre lehet rakni, és amikor eljön a napja, hogy ezt elfogyaszthatok, akkor csak fölmelegítitek, és már tálaljátok is. És most jön a lényeg. Na, mindenki nézzen otthon körül, ugyanis azokból a dolgokból is lehet néha tálalású, vagy tálaló edényt készíteni, amire nem is gondolnátok. Hát így jött az az ötlet, hogy van nekem egy ilyen szép nagy aranydióm, amiben egyébként a szaloncukrot táloljuk, de most nektek megmutatom, hogy hogyan is lehet benne nagyon szépen a hagymalevest tálalni. Ebbe fogom szépen kimerni a család nagy örömére. Így. Feleségem már mondja, hogy most veszel nekem egy ugyanilyet. Jó. De nem, tényleg. Egyébként az ünnepek alkalmával az ilyen tárgyakat nagyon jó lehet arra használni, hogy feldobjuk például mondjuk a levesünket. Így. Akkor megszórjuk a kalácskockákkal, a pirított kalácskockákkal. Így. És már is elkészült ez a fenséges fogás. És igazából tényleg csak pár alapanyag kell hozzá, nagyon gyorsan elkészül, de tudom ezt még fokozni egy arany design kanállal is. Természetesen nem arany, csak úgy néz ki. Na, hát ilyen is efféle ötletekkel folytatom a sort, ugyanis, hogyha valaki most ezután a videó után rákattint a töltött káposztára, akkor a menü második fogását, a főételt, a töltött káposztát is meg tudja nézni, hogy abban mi a különleges, mi a csavar.